mindenkinek szívvel merem ajánlani a főiskolát, aki úgy gondolja, hogy egy picit mást szeretne, mint a megszokott. És itt nem csak a szakmai tárgyakról van szó, hanem úgy gondolom, hogy egy családias hangulat vett bennünket akkor körül. Mert kevesen voltunk, mindenki mindenkit ismert, nyilván megvannak ennek az árnyoldalai is, mindenki mindenkiről mindent tudott, de úgy gondolom, hogy mi ezt élveztük, és próbálom azóta is több-kevesebb sikerrel ápolni az emberi kapcsolatokat. Táncoltunk az öröm romjain, és néha éber reggeleken tudtuk, hogy vár ránk a szerelem. Ilyenek voltunk, vadak és jók, bűnösök közt is ártatlanok. Ilyenek voltunk, és marad egy jel, amit itt hagyunk, ha indulni kell. Nem féltünk semmitől, bár 100 tervünk összedőlt, mi mégis észrevétlenül tűntük, hogy arcunkra ránc kerül. De néha éber alkonyokon tudtuk, hogy vár ránk a nyugalom. Ilyenek voltunk, vadak és jók, bűnösök közt is ártatlanok. Ilyenek voltunk, és marad egy jel, amit itt hagyunk, ha indulni kell. Ilyenek voltunk, vadak és jók, bűnösök közt is ártatlanok. Mi ez a hely, fiatalok? Talán a SOTE? Nem! Talán az ELTE? Nem! Hát akkor mi ez? Ifjú vágyok, számvitel kis hármas, hip-hop, meg buksz. Pénzből is másképp, azt hiszed, hogy átnéz, de hip-hop, meg buksz. Egy reményed van még, csak az UV, bár az UV keredet sosem elég. Azt reméled tőle, itt leszel jövőre, de hip-hop, meg buksz. Tandikó, tandikó. Ne féljetek nagyon, nem lélegzés a célom. Csak a tudásszintet nevelni akarom. Megvannak már az elképzeléseim, hogy hova fogok menni az iskola után. Szerintem könnyű állást találni ezzel a végzettséggel. Már a főiskola ideje alatt kezdő vállalkozóként 2 év után megalapítottuk a Masterplast vállalatcsoportot, ahol a mai napig is dolgozom. És önmagában már a cég indításakor, illetve későbbiekben is a főiskolán szerzett gyakorlati tudás, tapasztalat nagyon nagy segítséget jelentett az elindulásban. Nálunk a nyelvoktatásnak, a gyakorlati képzésnek, a valóban felhasználói üzletember gondolkodásnak és mentalitásnak a megismerése, gyakorlás a főiskolán, az a valós életre készített fel minket. És azt gondolom, hogy ma ugyanúgy az évfolyamtársainkkal, barátainkkal örülünk összejárni, élmény összejárni, és van jövője egy olyan kezdeményezésnek, hogy a volt műtfösök és a műtfös öreg diákok gyakrabban, többet és hasznosabban jöjjenek össze. Hát véleményem szerint egy olyan klub, ahol a sikeres főiskolás diákokat lehetne tömöríteni, nagyon nagy segítséget jelentene a frissen végzősöknek. Sok helyen a magyar gazdaság minden szegletében dolgoznak ma olyanok, akik a modern üzleti tudományok főiskoláját végezték el, és hát ez a network, ez a hálózat, ez a későbbiek során egy élő és egy olyan támogatás lehet, ami mind a régieknek, mind pedig az újaknak jó és előnyös. Kell még egy szó,
Mielőtt mennék, kell még egy ölelés, ami végig elkísér. Az úton majd néha gondolj rám, ez a föld a tiéd, ha elmész, visszavár. Nézd rám, és lásd, csillagokra lépsz. Nézd rám, tova tűnt a régi szenvedés, hol a fák az égig érnek, ott megérint a fény, tudod,